miután megjelent a cikketek, annyit értünk el, hogy állítólag a fákat nem akarják kivágni, csak azokat, amelyik útban van. Ez rágalom. Ordinári, ordas nagy hazugság. Még egyszer mondom, ordas hazugság. Tényleg elvezetett a harcba felújítás. A hat ebben az irányban, komolyan nem kell. Az volt a szalagcím, hogy szabadstrand helyett parkolót épít az önkormányzat Balatonfővárom. Ordinári, ordas nagy hazugság. Kedvem lenne beperelni azt is, aki ezt a Facebookon, az interneten, meg az újságban csinál. Békés ember vagyok, úgyhogy egyelőre ezzel a lehetőséggel nem élek. Vannak más ennél csúnyább módszerek is, amivel ezzel kapcsolatban lehet majd lépni. Nem, ne kezdjen el félni, csak ne írjon hülyeségeket legközelebb, hogyha ön írta a cikket. Ha csak az érdekli őket, ami money, tehát ide berakni a parkolókat, és legyenek utak jobbról, balra. Oldas hazugságról beszélt, pedig nem hazudtunk, tehát hogy... Miről? Azt mondta, hogy a Szabadstrandra Balatonfővárról parkolót építettek, azért, azért ön, nem hazudtak. Ön azt mondja, hogy ez nem egy Szabadstrand. Nem Szabadstrand! De ez az, aki nem mielőtt itt bolya volt, itt lépcső volt, itt lemenő lépcső volt, itt öltöző volt. Ez is... Több mint 50 autót akarnak közvetlenül az itt látható zöld területre elhelyezni. A 25 parkoló helyett a Bahart megelégszik 12 darab parkoló helyel, ami a földvári területre lóg át. Abból a bizonyos nagy, hatalmas zöld területből, ami szabad strandként funkcionál, vagy szabad strandként nem funkcionál, csak nevezzük. Tulajdonképpen a Balatonföldváron nyaraló gyerekes családoknak ez az utolsó menedékhelye, ahol még meg tudják magukat ugye úgy húzni, hogy nem kell komoly 1000 forintokat kifizetni. Következő, tehát Szabadstrand marad, rágalom, hazugság volt az, hogy az önkormányzat ide parkolót tervez. Nagyon óvatosan fogalmazzunk, amikor a Szabadstrandról beszélünk. Közvetlenül a Balaton partjára létrehozunk egy hatalmas nagy áruházi parkolót, akkor, amikor a világon mindenhol ugye az az elepelv, hogy az autókat a lehető legtávolabb kell tartani a parttól. Sosem volt kijelölt fürdőhely. Miért nem? Mert a vízminőség sajnos olyan, hogy ott az nem alkalmas a fürdésre. De most erre azt mondani, hogy a Szabadstrandon az önkormányzat parkolót akar csinálni, ez ne haragudjanak, még egyszer mondom, ordas hazugság. 10.4. balatonfoldvar.info.hu oldalon a Balatonföldvári Turisztikai Régió honlapján Balatonföldvár központi Szabadstrandként van kijelölve, vagy leírva a terület. Írja is van írva, hogy a város parti szakaszának közepén helyezkedik el a strand. Az a lényeg, hogy a turisztikai honlap ezt kommunikálja a külvilág felé is még jelen pillanatban. Köszönöm. Hibással. Akkor ez hibással kommunikálja. Akkor ezen kérem, hogy javítsunk. Jó? Ezt a kérdést akkor szerintem tisztáztuk. Ezek a platánok, amiket látszik, meg a többi fenyő, amit nem idén ültettek, nagy valószínűséggel, ide szeretnének egy egybefüggő parkolót építeni. Bár közparknak hívjuk a területet, és besorolásában annak is mondjuk, magát ezt a funkciót soha büdös életbe nem töltötte be. Tavasszal a talajvíz miatt van bokáig érő sár és víz ezen a területen, nyáron az esőzések miatt fordul elő ugyanez a helyzet. Ott sétáló, pihenő, kikapcsolódó, padon ülő embert én a 44 életélem alatt egyetlen egyszer nem láttam. Egy modern városban egy ilyen parkot nagy valószínűséggel turista vonzónak csinálnának, meg nem pedig parkolónak. Ez egy olyan vonzó terület lehetne parkolóhely nélkül. A képviselőtestület és az önkormányzat úgy döntött, legyen parkoló ebből a területből. Minden egyes fa, hangosan mondom és lassan tagoltan, hogy ahogy annak idején mondták, mindenki megértse, meg lesz tartva,
nem fognak hozzányúlni, nem fogják kivágni ezeket a fákat. Amikor a virágokat ültetnének ide, és látszik, igazából ez a terület soha nem volt gondozva, vagy igazából utóbbi időben nem volt, egy parkoló mert nem oldaná meg. Mozsár úr, ne írja meg, legyen kedves! Nem szavasolod! Mozsár úr, ne írja meg, legyen! Nem szavasolod, hanem nem fürdések ilyenére! Elnézést kérek! Elfogadja az elnézést kérésemet, Mozsár úr? Köszönöm szépen, nagy tisztelettel!